Ismét itt az ideje, hogy beszéljünk egy kicsit a lehetőségekről a Mozaik projekttel kapcsolatban, hiszen ugye megint följebb ment a Codex token árfolyama, és ez ugye már egy olyan lehetőség, ami én azt gondolom, hogy önmagáért beszél. De mielőtt a lehetőségekről beszélnék tovább, el kell, hogy mondjam, hogy ami itt elhangzik, ezek csak is a saját gondolataimat tükrözik, és hogyha hivatalos információkra van szükséged, akkor azt megteheted a cég, azaz a Mozaik, illetve akár a Novalus Prime, ugye a közösségi finanszírozás bonyolító cég hivatalos csatornáin keresztül természetesen, és azok a releváns, és azok a mértékadó információk, amik onnan jönnek közvetlenül. Viszont ugye én ezt a projektet már a kezdetektől fogva követem, és annak ellenére, hogy sem blokklánc szakértő, sem kriptoszakértő, sem általánosságban véve pénzügyi szakértő nem vagyok, azért megvannak azok a pénzügyeim, ami mindenki másnak is, és ugye folyamatosan, ahogy azt látjuk az elmúlt években különösen, hogy hol ezért, hol azért, de mindig van valami ok arra, hogy minden drágább legyen, ugye ez mindig is így volt egyébként, mindig minden drágább legyen, és mindig minden nehezebb legyen, ezt mindig nagyon jól megmagyarázzák, de ugyanakkor megvannak azok az alternatív lehetőségek is, amik igenis valós lehetőségeket kínálnak arra, hogy például a pénzünk értékét megvédjük, és ugye ilyen például a kriptópiac, hogyha egy megfelelő projektet találunk, amin keresztül valóban oda helyezett pénzünk értékét jóval nagyobb eséllyel nem hogy megvédjük, hanem akár még ugye növelni is tudjuk, annál, mint hogyha mondjuk csak a bankban hagyjuk, és egész egyszerűen ott veszít az értékéből, mindenféle költséget vannak le, stb. Ezt mindenki tudja szerintem saját tapasztalatából is. De ugyanakkor azt is látjuk, hogy folyamatosan infláció van, mindig nő a üzemanyagára, az adók, a boltban az élelmiszereknek az ára, és a többi, és a többi. De hát ugyanúgy mindenkinek megvannak a szükségletei, igényei, és szeretne valamilyen szinten tervezni is pénzügyileg, úgyhogy én azt gondolom a legtöbb embernél ez így van, és mint olyan, ezért én azt gondolom, hogy mindenképpen örülhetünk annak, hogy egy olyan projekt, mint a Mozaik érthető nyelven adja át azokat a nem mellékesen nagyon fontos információkat, amik például azt az átmenetet is alátámasztják, illetve abban az átmenetben is, ami most zajlik a pénzügyi rendszerben, segít az eligazításban, ugyanis itt nem csak a projektről szoktak beszélni, hanem ugye rendszeresen tartanak olyan képzéseket, ami segít jobban megérteni ugye magában a kriptopiacnak a működését, a blokkláncnak a működését. Hogyha egy kicsit figyeljük a különböző híreket, hírportálokat, vagy úgy egyáltalában adott témakörben keresünk rá, akár a blokkláncra, akár a kriptókra, akár a kriptográfiára, akkor sokkal inkább bemélyülhetünk abba a vonatkozásban, hogy például milyen filozófiai jelentősége van, milyen más megközelítésben is lehet ismerkedni ezzel a területtel. Ugye már csak azért is, mert mint a technológia, ami olyan, az nyilván nem mindenki nyitott rá, nem mindenki olyan szemléletű, viszont azt látni kell, hogy a blokklánc technológiát rengeteg területen elkezdték már alkalmazni. Tehát észre sem vesszük, nem is tudjuk, de amit mi használunk, amiket használunk, különböző eszközöket vagy szolgáltatásokat a mindennapokban, azok mögött bizony már jó esetben előfordulhat, hogy blokklánc technológiát alkalmaznak. És hogyha ebből indulunk ki, akkor azt láthatjuk, hogyha egy olyan projekt, mint a Mozaik lehetőséget kínál arra, hogy használják mások a saját maguk által legyőtt, tehát a Mozaik fejlesztői által fejlesztett, létrehozott Mozaik blokkláncot, akkor felmerül a kérdés joggal, hogy ebből mi hogyan tudunk profitálni. Hát egész egyszerűen úgy, hogy először is figyelme vesszük, amiket az imént elmondtam, hogy jobban más szemléletből, más szemszögből közelítjük meg az egész területet. Túllátunk azon, hogy máról hónapra akarunk meggazdagodni, kriptomilliómosok lenni, és félretesszük azokat a komolytalan mindennapi lehetőséget, amikkel mindig mindenkit, tehát bárkit megtalálnak. Mindenféle fix hozamot, mindenféle fix százalékot ígérnek, hol napi, hol heti, hol nem tudom milyen rendszerességű kifizetésekkel, ezeket egész egyszerűen elfelejtjük, és megnézzük azokat a szempontokat, amit mondjuk, ha mi nem értünk hozzá, akkor rábízzuk azokra, akik viszont értenek hozzá. A mi esetünkben ez úgy látható, illetve a Mozaik esetében, hogy ugye számos díjat nyert már a projekt, és maguk a fejlesztők is külön-külön. Jelenleg zajlik mindjárt megosztom a képernyőt, hogy lássuk ezt a dolgot egy kicsit jobban. Tehát jelenleg zajlik ugye a Polkadot, egy decentralizált hálózatnak az eseménye, az úgynevezett Sub-Zero,
ami egy fejlesztői konferencia, tehát itt vannak az egész szakmának fejlesztői, blokklánc technológia, kriptó terület szakemberei, akiknek a véleményére nagyon sokan adnak, és hogyha ők szakmailag értékelik és elismerik ezt a projektet, akkor mindenképpen azt lehet mondani, hogy oké, akkor ez a projekt rendben van. És ugye itt ez 19-én és 20-án kerül megrendezésre ez az esemény Portugáliában, és ugye itt már kimondottan a mozaik blokkláncnak a tesztverzióját mutatják be, és ugye a mozaik blokkláncról beszélnek, illetve mutatják ezt így összességében be, és nagyon izgalmas az egész, mert ugye ez is egy nagyon nagy bizonyíték a visszaigazolása annak, hogy egy olyan komoly projektről van szó, ami előtt óriási jövő áll, és minden, ami a jövőben fog történni, onnantól kezdve, hogyha elindul élesben a blokklánc, az mindenkinek, aki akár a későbbiekben, akár ugye már most idő előtt tud erről informálódni, és úgy dönt, hogy bizalmat szavaz a projektnek, és valamilyen formában szeretné ezt a maga módján és lehetőséghez mérten támogatni, joggal várhatja azt, hogy például, ugye amit a Codex token esetében már látható, egy sokkal izgalmasabb, egy sokkal nagyobb hát igen, növekedésben lehet része. És ugye minden okunk megvan ezt feltételezni, hogy ez így lesz, és innentől kezdve pedig akkor azt lehet mondani, hogy aki ugye látja azt, hogy a Mozaik Alfa kereskedési platform elindulását követően ugye a Codex token, hasznos tokennek az árfolyam ugye 1 centről hova ment föl, és akinek volt lehetősége 1 centen vásárolni vagy hozzájutni a tokenekhez, a Codex tokenekhez, akkor most ugye felmerül a kérdés, hogy ez a hajó már ugye elment, de ha látjuk azt a növekedést, akkor vagy megéri-e még most is akár Codexát vásárolni, Codexából bevásárolni, meddig mehet még el az árfolyama, hogy ez tényleg megérje, vagy van-e más lehetőség esetleg a projektet illetően, amiben be lehet kapcsolódni, ki lehet használni, és mondjuk a következő ilyen növekedésből részesedni. Na most, hogyha valaki még teljesen most találkozik először a projekttel, vagy még semmilyen formában nincsen hozzá köze, akkor most 2 dolgot tudnék javasolni. Az első az, hogy itt lesz október 7-e a Budapesten megrendezésre kerülő második nagy nemzetközi mozaik rendezvény, ahol hát ugye ott lesz nyilván ugye minden fejlesztő, illetve a fejlesztők, ott lesznek ugye a cégtulajdonosok, és ugye más olyan nemzetközi fejlesztők is, akik időközben csatlakoztak a projekthez, felismerve a benne rejlő potenciált, és azt, hogy milyen lehetőségek kínálkoznak számukra is, hogy hozzátegyenek ehhez a projekthez, hogy még többet hozzanak ki belőle, mert érdemesnek találták úgy önmagában az egészet arra a koncepcióját, hogy ebbe beszálljanak, ezt támogassák, és ugye ez is, ennek a következménye is az, hogy ezen a nem kis színvonalú és abszolút nagyszabású rendezvényen, a Polkadot rendezvényen ott legyen a mozaik. Na most ezen a rendezvényen, aki ott tud lenni, az nem csak az egész mozaikról tud közelebbi információkat hallani, megismerni, hanem ugye az előzetes bejelentések szerint különleges akció vár azokra, akik a helyszínen lesznek és hallgatják végig azt az új az ökoszisztémához kapcsolódó alkotóelemet, amit ott fognak bejelenteni, és ehhez kapcsolódóan lesz egy különleges akció azok számára, akik személyesen ott lesznek a rendezvényen. Meg természetesen minden mellett még más rendkívül izgalmas és érdekes információkkal fognak minket ellátni ezen az eseményen. Úgyhogy mindenképpen érdemes ott lenni, és addig, amíg még vannak szabad jegyek, és ráadásul még elég kedvező áron ahhoz képest, ami mondjuk egy ilyen rendezvényen, amilyen rendezvényen szokott lenni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenképpen érdemes ott lenni, és hogyha segítség kell a jegyvásárláshoz, akkor mindenképpen szóljál, és segítek. És ahogy ebből kiinduljunk, ugye, hogy ez az első dolog, amit megtehetsz, és javaslom, hogy tegyél meg. A második dolog pedig, hogy hogyan is vedd ki a részed ebből az egészből, vagy kodexát vegyél még, vagy más módon. Én azt javaslom, hogyha, mint említettem, teljesen új vagy még nincsen semmilyen formában közöd a projekthez, nem vagy benne a projektben, nem csatlakoztál a közösséghez, akkor most ezt azért érdemes megtenni és kihasználni, mert hogyha elkezdünk még, ugye valaki csak most kezd el adott esetben úgynevezett mozaik pretokeneket, ugye a mozaik blokklánchoz kapcsolódó tokeneket, amiből majd az induláskor, ugye a blokklánc éles indulásakor mozaik coinok lesznek, ezeket gyűjteni, akkor mindenképpen ezt javaslom. Tehát, hogyha a Codex a tokenből ilyen, hát illetve ehhez kapcsolatban ilyen növekedés indult most el, és a mozaik blokklánc, ami iránt meg még nagyobb az érdeklődés,
és ugye sokkal több lehetőséget kínál majd úgy szélesebb körben a fejlesztők és más, tehát mindenféle területen működő cégek számára, akkor azért jobban várhatjuk azt, és az előrejelzések is ebbe az irányba mutatnak, de nyilván nincsenek számok, nem lehet számokba hagyatkozni, nem lehet hamis ígéretekbe belehajszolni az embereket, mert ebből van elég, és itt sokkal felelősségteljes vezetés és fejlesztői gárda van, akik ezt abszolút nem engedik meg maguknak, és másoknak sem itt a projekten belül. Szóval a lényeg az, hogy joggal várhatjuk azt, hogy sokkal nagyobb emelkedés és sokkal nagyobb értéket fog tudni képviselni a Mosaic Coin. Tehát jó ötlet az, hogy most elkezdeni, még mindig nem késő, gyűjteni azokat a pretokeneket, amiből Mosaic Coinok lesznek. Na most ugye ehhez nem kell más tenni, mint hogy ha még nem történt ez meg, akkor regisztrálni a rendszerünkbe, kiválasztani egy mindenkinek a lehetőségéhez mérten egy csomagot, egyébként NFT csomagok vannak most már, amiket lehet szerezni, ennek is egy külön szerepe van, funkciója van, hiszen ugye a legjobb dolog az egész rendszerben még, ami előttünk áll, hogy validátor jogosultságot szerezzen magának mindenki, aki meglátja és megérti, hogy miről is szól ez az egész projekt, és hogyha validátor jogosultsága van valakinek, akkor ugye jövőben folyamatosan tud részesedni a tranzakciókból, amelyek keresztül mennek illetve hát amik ugye a Mosaic blokkláncon mennek végbe. Hogy mennyi tranzakció lesz, hát ugye azt várjuk, hogy rengeteg tranzakció fog végbe menni annak tudatában, hogy milyen előkészületek zajlanak, milyen események vannak már a projekt mögött, és hogy mi vár még a projektre, és mindezek ismeretében ugye a visszajelzések, a visszaigazolások, amik alátámasztják azt, hogy mi mindenre is mennyien szeretnék használni, és mennyien szeretnének fejleszteni ezen a blokkláncon, és hogy ebből mind részesedni, na igen, ez az, amire lehetőséget kínál egy validátor jogosultság, hiszen ezen az ilyen típusú rendszerekben ugye a validátorok azok, akik az egyes tranzakciókat hitelesítik. Ez egy nagyon érdekes és izgalmas része és folyamat úgy önmagában. Erre vannak megfelelő források, ahol ezt szakavatott szakemberek elmondják, hogy hogyan is néz ki, hogyan működik egy blokklánc, hogyan kerülnek a blokkok, hogyan jönnek létre, hogyan kerülnek azok ugye be az egyes tranzakciók a blokkokba, stb. És ennek egy ugye meghatározó része maga a validálás, és ugye ez az, amihez itt is a legnagyobb lehetőség kínálkozik különböző formában, és ugye minél több validátora van a hálózatnak, annál biztonságosabban tud működni. Úgyhogy így röviden és tömören ez a legnagyobb lehetőség, ami rendelkezésünkre áll, hogy a Mosaic projektben részt vállaljunk, és ugye, hogyha ezt, tehát a megfelelő csomagot mindenki kiválasztja magának, és akkor természetesen utána ugye a webirodán belül tudja ezt magának megvásárolni, de ezek olyan technikai lépések, amiket szívesen személyesen is elmondok, segítek benne, hogyha ideig eljutunk. Én a lényeget abban látom, hogy amit most valaki tehet, aki érdeklődne a projekt iránt, és szeretne benne lenni, és a további növekedésekből részesedni, hogy mindenképpen egy valamilyen NFT csomagot vásárol magának, amin keresztül el tudja kezdeni még a Mosaic pretokeneket gyűjteni, hiszen minél több lesz belőle az indulásig, és ugye addig, az annál jobb, mert utána viszont már tényleg a blokklánc indulását követően az utána létrejövő coinokból már csak validátorok fognak részesedni, úgyhogy addig van lehetőség egyrészt megszerezni a validátor jogosultságot, ennek ugye vannak különböző módja is, tehát többféle módon lehet validátor jogosultsághoz hozzájutni, erről beszélek, vagy elmondom szívesen személyesen, illetve a másik nagyon fontos része az, hogy addig tényleg amit lehet kihozni belőle, azt kell kihozni belőle, és annyi pretokent összegyűjteni, amennyit csak lehet. Úgyhogy ez a lényeg szerintem, ami most így mindenképpen fontos, hogy szem előtt legyen, és hogyha ebből indulunk itt ki, hogy látjuk azt, hogy azért a Codex a token hova jutott el, és ugye ez nem áll meg, mert amikor ezt a videót készítem, akkor ugye éppen ennyi az árfolyam, de az előző videóm, ami nem volt egészen, vagy pont egy hete volt, akkor még kevesebb volt, tehát 4 cent körül volt, azt hiszem, az árfolyam, úgyhogy nagyon biztató az egész, és én azt javaslom neked, hogy ha nem is érted magát a blokkláncot, meg a kriptót, meg mindenféle negatív tapasztalatod van, én ezt mind értem, hiszen nekem is ugyanígy megvannak ezek a negatív tapasztalatok, minden más
tehát egy csomó lehetőséget találkoztam, de mindazonáltal, hogy ezt a projektet a kezdetektől fogva követem, nem csak így ezeket, amik így létrejöttek, megvalósultak mérföldkövek a projekt életében, nyilván nem elhanyagolhatóak, sőt, hát ugye ez adja azt a jó érzést, amikor ugye én egy centen szereztem Codexát, és most így látjuk, hogy megy fölfelé, ez egy nagyon jó dolog, de másik oldalról pedig az is nagyon fontos, és ez lenne igazán, ami tényleg úgy tömegesen jó lenne, hogyha terjedne, hogy az emberek egy kicsit jobban utána tudjanak nézni, és hiteles forrásokból tudjanak tájékozódni, hogy önmagában erről a területről, és egy kicsit jobban át tudják értékelni, és jobb, hogy mondjam, nem is az, hogy jobb, hanem az igazi funkciójába tudják látni és kezelni a blokkláncot, mint olyat, és mint amit ugye most a Mozaik is képvisel, a decentralizáltságot. Na, ez is egy másik érdekes téma, de ezekről mind lehet hallani azokon a képzéseken, amelyeket a fejlesztők, amelyeket ugye a cégtulajdonosok tartanak rendszeresen nekünk, úgyhogy már csak emiatt is érdemes ezt a projektet is követni. Úgyhogy ha kérdésed van, akkor keres bátran, bármiben tudok segíteni, akkor segítek. Minden jót!